Bence, 1-1-es döntetlent játszottunk a Szeged ellen, hogyan értékelnéd a találkozót? Nagyon nehéz mérkőzés volt. Az első 20 percben szerintem egy kicsit rosszul kezdtünk, bealudtunk. Nem találtuk a ritmust inkább. Aztán utána ugye a bekapott gól után hát a 100%-nál is többet kellett nyújtanunk ahhoz, hogy visszajöjjünk a mérkőzésbe. A második fél kiegyenlített volt, nekünk rengeteg helyzetünk volt. Szerintem egy góllal jobbak voltunk. Kapus szemszögben egy nagyon nehéz mérkőzés volt, mert védekezésre helyezték a hangsúlyt, és kontrákból jöttek el. Szerintem 20 alatti a labdaérintésemnek a száma ezen a meccsen. Nehéz volt, végig kellett koncentrálni. Első fél időben még az is nehéz volt, hogy a szurkolóik nagyon hangosan biztatták őket. Szerintem a védők semmit nem hallottak abból, amit mondtam. Nagyon nehéz meccs volt kapus szemszögben. Említetted, hogy a szurkolók nagyon hangosak voltak. A hangulatra abszolút nem lehetett panasz. Milyen volt ez a szegedi stadion? Milyen volt benne játszani így elsőre? Nagyon szép stadion. Belülről is minden. A pálya is szenzációs volt. Hát a mi stadionunk után ez a legszebb. A Győr ellen hogy érzed, miben kell javulnunk, hogy ott 3 ponttal zárjunk? Egy picit pontosabbnak kell lenni. Le kell hátul hozni nullára. Teljesen más mérkőzés lesz, mert Győr sokkal jobban ránk fog jönni, úgy gondolom. Lehet, hogy ezáltal nyitottabb is lesz az egész találkozó, de egy jó csapat ellen fogunk idegenbe pályára lépni.